Jó napot kívánok az aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok, a stúdióban itt van Nagy István agrárminiszter, a beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Miniszter úr, örülök, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Köszönöm. Recesszióban van a magyar gazdaság, de a gazdasági elemzők egy jelentős része a mezőgazdaságtól kifejezetten sokat vár ebben az évben, függetlenül attól, hogy a GDP-ben mekkora a mezőgazdaság súlya. Van okuk az optimizmusra? Jó lesz az év? Igen, bár a várakozások jobbak voltak, mint aztán a valóság lesz. De azért a remény nem hal meg. Mert mi történt? Akkor, amikor a termés eredményeket becsültük, néztük, akkor nagyobb magsúlyokat vártunk, nagyobb termés eredményeket vártunk, aztán ott egy pici csalódás lett is. Ami az egész eredményünket meg fogja változtatni, az az, hogy az eladási árak, az értékesítési árak. Európa belső piacával van probléma. Az ukrán mezőgazdasági termékek beáramlása oly mértékben írja felül a megszokott piaci árakat, amivel nagyon nehéz versenyezni, és nagyon nehéz az eredményeket produkálni. Rossz hír vagy jó hír az, hogy az ipar és a gazdaság többi szereplőihez képest a mezőgazdaság jobban fog szerepelni. Ha a mezőgazdasággal hasonlítom össze, a tavalyi rendkívüli aszályos év után sokkal jobbak lesznek mind a naturáliáink, mind az egyéb reális eredményeink. Ilyen téren persze természetesen jobbak lesznek az eredményeink, és természetes, hogy Magyarország GDP-hez kiemelkedő mértékben hozzá fog járulni a magyar mezőgazdaság. Nem tud senki semmit kezdeni a ukrajnai Európa belseje fele irányuló importtal? Elvileg annak nem ide kéne jönni. Ez pontosan így van, viszont ugye olyan érdekek harca zajlik, amit nehéz felülírni. Európa alapvetően importőr. A vásárlónak mindig az olcsóbb számít. Ugyanakkor a gazdákat, az európai gazdákat, mint egy németet, franciát, spanyolt, portugált azért nem érinti nagyon hátrányosan, mert mire szárazföldön odáig szállítják az Ukrajnából származó mezőgazdasági terméket, úgy megdrágul, hogy gyakorlatilag árába van a helyben megtermelt el. És ott már nem okoz oly mértékű piaci zavart, maximum azzal, hogy túlkínálat van, tehát egy 10%-os csökkenéssel mondjuk lejjebb viszi az árakat. De nem okoz olyan fokú piaci nehézséget, mint nálunk, hogy rövid távon megéri átszállítani, ott még gondoljunk bele, ha 60%-a olcsóbb valami, rárakódik 10%, 20%, még akkor is 40%-a olcsóbb, mint az itt előállított, az európai szabványok szerint előállított termék. Ezért van kettős érzés mindig az Európai Unióban. A frontországok, tehát a 5 határmenti tagállamnak egész más érzete van az Ukrajnából származó mezőgazdasági termékekkel kapcsolatosan, mint mondjuk egy német, francia vagy spanyol gazdának. Tehát az európai agrárpolitikának a nevében is benne van, hogy közös. Nincs benne ennyi szolidaritás, hogy a háborútól távolabb lévő országok megértsék ezt a problémát? Nekik ez óriási gazdasági előny. Vagyis nincs. Ez pontosan így van. Azt mondják, hogy kelet-európai országok legyenek szolidárisak, vegyük tudomásul, hogy háborúban vannak, és igazuk is van. És ezért minden erőnkkel tényleg azon vagyunk, hogy a szolidaritási folyosót működtessük. Tehát most is az van, hogy minden segítséget megadunk ahhoz, hogy áthaladjon rajtunk az áru, tehát eljusson a célállomásra. Csak azt nem hajlandók figyelembe venni, amit nagyon erősen és határozottan mondunk. Mert nem csak nyavajgunk, hogy miért nem működik, és miért nem segítenek nekünk, és értetjük meg, hogy miért hozunk egyoldalú nemzeti döntést akkor, amikor lezárjuk a határokat, hanem javaslatokat is teszünk. Mégpedig egy olyan pénzügyi alapról, amivel az eredeti célját tudnánk megvalósítani a szolidaritási folyosónak. Azaz, támogassuk a tranzitdíjat, támogassuk azt, hogy le tudjon jutni az áru akár a kóperi kikötőbe, a déli szabad kikötőkbe, vagy föl az északi lengyel, litván kikötőkbe, hogy onnan aztán el tudjon jutni a hagyományos piacaira az ukrán áru. Mit látunk? Azt látjuk, és ez szomorú dolog, hogy az Ukrajnában működő tőkés csoportok, akik gyakorlatilag működtetik a mezőgazdaságot, azoknak már nem érdeke ez, hogy az eredeti hagyományos piacokra jusson el. Hiszen az Európai Unió egy biztonságos piac, jól fizető piac, elérhető piac, sokkal egyszerűbb nekik úgy termelni, hogy nem kell betartani az Európai Uniós szabályokat, de vámmentesen, korlátlanul behozhatják az Európai Unió területére a termékeket. Ez hozza létre ezt a nehézséget. Az
uniós, de front országok nemzeti intézkedései, azok mennyire hatékonyak ebben az esetben? Ott hatékonyak, hogy meg tudjuk védeni közvetlenül a saját piacainkat. Azaz mondjuk raktár kapacitást tudunk teremteni a saját terményeinknek. Nem engedjük, hogy az Ukrajnából származó termék kiszorítsa a miénket, legalább ennyi. A nehézség ott van, hogy mi is exportőr ország vagyunk. Tehát van 2-2,5 millió tonna búzánk, amit szeretnénk eladni. De ha bejön az ukrán olcsó, akkor nincs helye a miénknek. Nem is az a baj, mert nem hozzánk jön az ukrán mezőgazdasági termék, hanem oda, ahova mi is szeretnénk eladni a miénket. És az olcsóbb nyilván azt teszi meg. És hát természetesen a vevőnek mi az alapvető érdeke? Hogy olcsót vegyen. És ezért vagyunk bajban az olasz vevőinkkel, a német, a francia vevőinkkel, hogy akinek korábban mi szállítottunk azt a malomipari vagy malom minőségű búzát, amely az olasz élelmiszeriparnak egy nagyon fontos terméke és kelléke volt, arra most az ukrán mezőgazdasági termék érkezik. Mert olcsóbb 40%-kal, mire odaér. És ezzel nagyon nehéz versenyeznünk. És most mi is nagyon nagy piackeresésbe vagyunk, hogy hova tudjuk eljuttatni a sajátjainkat. Ezért adtam ki az összes külgazdasági attasénak és agrárattasénak is szerte a világba, a diplomácián keresztül, hogy keressen piacot, próbálja ajánlani a kiváló minőségű magyar terméket. Hogy a tőzsdei áron legalább tudjuk eljuttatni oda, és találjunk vevőt rá. Mert valahogy a piacnak működnie kell. Eddig is mind a világon megtermelt minden búzaszemnek vagy gabonaszemnek helye volt. Most viszont fölboldult a piac. De nem lett több gabona sehol sem, nem lett több búza sehol sem. Valahol hiányzik, ha nekünk itt van a miénk. Tehát azt keressük, hogy honnan hiányzik, ki az, aki majd megfizeti, hogy neki nincsen, és ő mindenképpen venni akar. Ezt keressük most, mert ez egy felelősségünk is, hogy megfelelő piacot találjunk a magyar mezőgazdasági termékeknek. De ahonnan hiányzik, az tud is fizetni érte? Eddig is fizetett. És most meg kell értenie azt, hogy rangsorolnia kell, hogy mi fontos számára. És én azt gondolom, hogy az emberek mindennapi étele és itala, a mindennapi kenyere, az valahol az első helyen kell lennie. És ha tud fizetni, ha nem, akkor kérjen nemzetközi segítséget a nemzetközi szervezetektől, ENSZ-től, FAO-tól, bárkitől, de nyilván a termék árát meg kell fizetni. Nekünk az is jó, ha nemzetközi szervezetek vásárolják meg, és adják oda segélyként bárkinek. Mi nem akarunk ezen nyerészkedni semmit. Mi azt szeretnénk, hogy a magyar termelők munkáját azt fizessék meg. És ne úgy kelljen termelnünk, hogy az önköltségi ár alatt 10-20 vagy akár 30%-kal kelljen értékesítenünk a termékeinket, vagy netán, ami még rosszabb, hogy egyszerűen nincs is vevő, mert a piacot elárasztotta egy olcsóbb termék. De az hogy lehet, hogy az Európai Uniós tagállamok szabályozott agrárpiacára bejöhet olyan termék, amely a mi szabályainknak nem felel meg? Igen, ez hogy lehet? Olaszország hogy veheti meg? Ezt mi is kérdezzük, viszont a válasz erre az, a háború mindent felülír. És azok az országok, akik nincsenek háborúba, azok szolidárisak legyenek azokkal, akik a szabadságukért küzdenek. Ez a magyarázat. Magyar termékek az oroszországi szankciókon át tudnak menni? Vagy nulla a forgalom? A probléma az, hogy a kereszt szankciók miatt, ugye a mezőgazdasági termékek, azok szankció alatt vannak, és az Oroszországgal való együttműködés az ilyen téren lehetetlen. Tehát nulla. Nulla. Számítanak arra, hogy ez valamikor helyreáll? Hát ha a háborúnak vége van, akkor gyakorlatilag szerintem onnantól kezdve mindent újra lehet írni. De mezőgazdasági piacokat milyen sebességgel lehet újraépíteni? Tehát mondjuk egy autógyártáshoz képest, ahol le kell szerelni gyárakat, és akkor az ott nincs. Itt csak vasút kérdése a dolog? Ettől speciális az egész, és ezért szeretnék egy másik aspektust is rögtön megvilágítani ebbe a kérdésbe. Vissza lehet úgy építeni, hogy voltak hagyományos együttműködéseink, vetőmag terén például, ahol jó kialakult partneri kapcsolatok voltak. Most a szankció ezeket befolyásolja, tehát nem működik. Takarmánygyártás, takarmánykiegészítés terén, tehát sok olyan együttműködés volt zöldséggyümölcs kapcsán is az oroszféle konzervipari termékekkel, amelyek működtek. De nyilván a szankció hatására ezeknek vége lett. Ha a háborúnak vége van, akkor körül kell nézni a piacon, ki van lábon, és gyakorlatilag a
ezeket a kapcsolatokat vissza kell építeni, mert ez elemi létkérdés mindnyájunk számára. És amért örülök, hogy föltett ezt a kérdést. Mert bizony, amikor a rádióhallgató hallgat bennünket, akkor benne föltámadhat az az érzés, hogy de hát mit beszélek én itt? Miközben én azért harcolok, hogy drágább legyen a termék, és nem azért küzdök, hogy minél olcsóbb alapanyagból tudjon a vásárló vásárolni? Ugye jogos kérdés lehet, ha csak az egyik oldalát nézzük meg. De muszáj elmondani, mert meg kell védeni magunkat és a magyar gazdákat is, hogy elemi érdekünk, hogy ne dőljünk be a pillanatnyi csábításnak. Mert Magyarország is tehetné azt, hogy azt mondjuk, hogy nem termelünk, hagyj jön az olcsó import, milyen jól járunk. Kereskedők busásra keresik magukat, és még a vásárló olcsóbban is tud hozzájutni, tehát mindenki nyer. De meddig? Mikor abba hagyjuk a termelést, azt nem lehet pikpak újraindítani. Ha a mezőgazdasági termelést befejezzük, onnan a piac azonnal érzékelő, hogy Magyarország kiszolgáltatott helyzetben van, és a lehető leggyorsabban azonnal 3-szorosára fölemeli az árat, meg ki vagyunk szolgáltatva. De gondolja, hogy egy Covid-válság után bárkinek eszébe jut még az, hogy ne legyen önálló élelmiszertermelése egy országnak. Olyan eseményeket láttunk, hogy nem lehet tejet termelni, mert nem jön be a kupak, mert áll a határon a kamion. Teljesen igaza van. A probléma abból áll, hogy pillanatnyi érdeket veszünk figyelembe, vagy hosszabb távú érdeket veszünk figyelembe. És a csábítás óriási. És nagyon sok európai ország beleesik ebbe. De aki már távolabb van, ugye az a közvetett hatást nem érzékeli annyira, mint ahogy mi. Tehát akkor, amikor mi közép-kelet-európai országok fölemeljük a szavunkat, és kénytelenek vagyunk a védelmünk érdekében szabálytalanul nemzeti döntéseket hozni, határlezárás, és meggátolva, hogy ne kerüljön be semmilyen ukrán mezőgazdasági termék legalább a mi piacunkra, akkor azt ők nem értik. Nem értik, mert amikor hozzájuk jön, azt mondja, hogy de hát ugyanolyan ár van, nem kell Brazíliából importálnom, hát milyen jó ez nekem, hogy akkor innen a szomszédból beérkezik. De nem vesznek figyelembe valamit még, amely mezőgazdasági termékre nekünk előírásaink vannak a termelés színvonalára. Milyen vegyszert használtunk, GMO-s vetőmagot használtunk-e, milyen struktúrában dolgozunk, az Ukrajnában nincs meg. Tehát ott olyan vegyszereket használnak, amit Európai Unióban már rég kitiltottak. És fogalmunk sincsen, hiszen a termőföldtől az asztalig ott nincs nyomonkövetés. Ott nincsenek azok a szabályok, ami nálunk érvényesek. Mi ezt hiányoljuk. Mert tudjuk, hogy hosszú távon együtt kell élnünk az ukrán mezőgazdasági termékek jelenlétével. Együtt kell élnünk az, hogy szomszédaink. Nem tudunk odébb menni, együtt fogunk élni. És az Európai Unió tagja lesz Ukrajna, akkor pedig végképp együtt kell élnünk. Jó, de akkor csak én azt gondolom, fognak vonatkozni. Erről van szó, én azt gondolom, hogy nem érdeke Ukrajnának, hogy az Európai Unió tag legyen. Az az érdeke, hogy szabadkereskedelmi megállapodása legyen. Hogy vámmentesen annyi terméket hoz be, amennyit akar, de semmilyen állatjóléti és semmilyen növényegészségügyi szabály rá ne vonatkozik. De haladunk is efelé, hiszen azért megdöbbentő azt látni, miközben az Európai Unió állatjóléti szabályzata előírja, hogy nekünk a ketrezes tojástermelést ki kell vezetni, és minden ketrezes állattartást ki kell vezetni, addig az unió történetének legnagyobb hitelét beruházásra arra adja, hogy ketrezes tojástermelés valósuljon meg Ukrajnába. Hol van itt a logika? Nem az fog következni, hogy Ukrajnával kivételt tesznek? Hát dehogy is nem. Itt a problémám, hogy egy kivételezett helyzet az olyan piaci torzulásokat fog eredményezni, ami hihetetlen. Hiszen nehogy azt higgyük, hogy az a tojás majd Ukrajnába kerül. Hát mind lehet jót keresni? Azon lehet jót keresni, hogy ők olcsó körülmények között előállítják a tojást, és azt a tojást behozzák az Európai Unió területére. Nyilván egy kicsivel majd olcsóbban fogják adni, mint amit nekünk kell előállítani. De azon is olyan extra profit fog keletkezni, hiszen ők olyan technológiával állították elő, amely mondjuk 1/3 olcsóbbá tudja tenni a tojást. De nem adja 1/3 olcsóbban, csak mondjuk 20%-a. De az már minket teljesen tönkretesz. Na ez a probléma. Mennyire egységesek és eltökéltek az Európai Unió frontországai a saját piacok megvédése érdekében? Tehát vállalják-e azt, hogyha bíróság elé fogják citálni őket? Minket is. Én azt hiszem, Magyarország nevében nyilatkozhatom, hogy
eltökéltek vagyunk. Mert mi arra esküdtünk föl, amikor hivatalba léptünk, hogy a magyar emberek érdekeit képviseljük mindenek felett. És nézhetnek ránk görbeszemmel, nézhetnek ránk csúnyán, mondhatnak elnyéket, nekünk akkor is a magyar emberek előtt kell a lelkiismeretünk tisztaságával elszámolni. Akármit is mondanak. És én látom, hiszen amikor lejárt a határidő, a moratórium az Európai Unióba, én körbe mentem az összes frontország miniszterével is beszéltem. És látszik, politikai helyzetek vannak, választások vannak, kampányok vannak, stb. De gyakorlatilag azt látom, hogy ha van amiben társadalmi egyetértés van, akkor az, hogy a saját érdekünket meg kell védeni. Lengyelország, Szlovákia, Magyarország, így mindenki benne van ebben? Így van. Tehát ha egységesen lépnek föl, akkor aznak nagyobb eredménye van? Így van. A románok ugye azok mindig próbálnak kibújni az ilyen dolgok alól, és ügyeskednek. Ők beálltak egy zsaroló pozícióba, azaz kérni akarnak cserébe a teljes közúthálózat felújítását, tonnánkénti adót arra, ami ukrán termék rajtuk keresztül megy, tehát valami hihetetlen módon akarnak ők európérek lenni, ami nyilván nem valósul meg, ezen nagyon begorultak, és ezért még szigorúbbak lesznek, mint eddig voltak. Tehát nagyon érdekes hozzáállások vannak, de ilyenek vagyunk, különböző politikai kultúrából érkezve különböző megoldásokat teszünk, de egy a lényeg, az szerintem alapvető jogunk, és fogalmazható is kötelességünk, hogy a nemzeti érdekeket meg kell védeni. És a magyar gazdák és a magyar kormány között olyan szoros szövetség van, tűzben edzett szövetség van, ami ezt biztosítja. Mindig és minden körülmények között ki fogunk állni, amellett, hogy megvédjük a gazdák érdekeit. A magyarországi élelmiszerinfláció okainak elemzésénél az élelmiszertermelés hatékonysága is az egyik ok volt. Hogyan lehet mérni a hatékonyságot? Egyáltalán hol követelmény a magyar élelmiszer termelésben a hatékonyság? Nem hiszem, hogy ugyanazt a mércét lehet egy kis termelőre ráhúzni, mint egy nagyvállalatra. A helyzet két dologban is keresendő. Az egyik a termelő együttműködések kérdése. Mert valóban így van, hogy a méretbeli különbség az eltérő lehetőségeket hordoz magában. Viszont, hogyha egy integrációban, egy termelő együttműködésben veszünk részt, akkor mindegy, hogy mi méretben termelünk, ugyanazon input beszerzési bónusz jár a kicsinek is, mint a nagynak, és ugyanolyan értékesítési felár jár a kicsinek is, mint a nagynak. Tehát ott ki tudjuk egyenlíteni a méretbeli különbséget, és ez szerintem végtelen fontos. A másik pedig az, hogy föl tudjuk oldani, és muszáj versenyképességet javítanunk, mert azt az antagonista ellentétet kell föloldanunk, hogy a vevő mindig olcsóbbat szeretne, a termelő pedig mindig többért szeretné eladni. Hogyan lehet itt békességet teremteni? Úgy lehet békességet teremteni, hogy az önköltségárat a modern technológiával lejjebb viszem, így önmagában a gazda többet tud a termékén keresni, mint profit, de valójában az ár mégiscsak alacsonyabb tud lenni. Tehát nekünk elemi érdekünk a versenyképesség javítás. Nem véletlen, hogy 750 milliárd forintot elkülönítettünk csak az élelmiszeripar fejlesztésére. Nem véletlen, hogy élelmiszer bajnokai programot hirdettünk, amely azt mutatja, hogy az a 21 kiválasztott cég, aki magyar tulajdonban kiváló teljesítménnyel dolgoznak már most is, tudjanak fejlődni. Nem véletlen, hogy az a 2900 milliárd forint, ami rendelkezésre áll a közös agrárpolitika stratégiai tervében kifejezetten a beruházásokra, az ezt a célt akarja megvalósítani. 10 milliárd euró export helyett 15 milliárd eurót. Kétszeres hozzáadott érték növekedést, másfélszeres termék kibocsátást. Azért az egy jó indulópont, hogy az elmúlt 10 évben hatékonyság növelésében a magyar mezőgazdaság a második helyen van. Írország az első, Magyarország a második. Tehát megtanultunk termelni. És most hozzá kell tennünk azt a lehetőséget, hogy ebből az alapanyagból hogyan készítünk feldolgozott terméket, kész élelmiszert. Hogyan lesz több hozzáadott érték. És hogyha ezt magyar munkaerővel, magyar technológiával, fejlett technológiával tesszük, akkor itt jó eséllyel olyan költségszinteket tudunk elérni, amivel
Jól áll a termelő is, a feldolgozó is, és a vásárló is. De ment előre a magyar termelői társadalom az integrációban? Magyarán nem akar már minden gazda saját traktort saját magának? Vannak olyan területek, szőlészek, borászak, ahol Feldman államtitkár szerint kifejezetten rossz a helyzet. Pedig mennyiséget kéne termelni, hogy nagy piacra odaérjünk. Ez így van. Mert az egyik ember ilyen, a másik olyan. De vannak kifejezetten jól működő ágazatok. Nézzük a primőrt. 98%-os integrációban van. Mindenkinek meg kéne tanulni, hogy mit csinálnak a délkertésznél mondjuk, vagy a fruitwebnél. Csodálatos eredmények vannak. De azért van 98%, mert így veszi át tőle, aki mennyiséget kér, ugyanazt a minőséget, vagy miért? Nagyon egyszerű ez. Van egy szakmai szervezet, amelyik meghatározta, hogy milyen technológiával, milyen fajtákat és mit fogunk a piacra szállítani. Fölépítették ennek a tanácsadói hálózatát, a szakmai szervezetét. Majd ugye az állami támogatásokból föl tudták építeni azt a feldolgozó kapacitást, válogató, csomagoló, tároló kapacitást, amivel képesek voltak befogadni a sok kis termelő által beszállított terméket. De amitől ez sikeres, hogy az A termelő és a Z termelő is gyakorlatilag ugyanazt a fajta paprikát állítja elő. Az A paradicsom termesztő ugyanazt a paradicsomot állítja elő, mint a Z. Csak hogy az egyiknek az 10 mázsáját, a másiknak a 10 tonnáját egyesítik, szerelik ki végül ilyen kis csomagokba, és aztán az mehet a multiláncokba. És mivel a multiláncok azt érzékelték, hogy sokkal biztonságosabb, ha hazai környezetből vásárolják meg, ezért leszerződtek. És ma már nemhogy importálnunk kell ilyen terméket, hanem mi vagyunk az exportőrök, a legnagyobb paradicsom exportőr Európában. Tehát fantasztikus változások vannak. Baromfi, broiler már tökéletesen ilyen jól működik, 80% fölötti integrációval megyünk. A sertés 65-66-nál tart. Néha látszanak is a problémák. De ezt kell ágazatonként bemutatnunk, hogy hogyan tudunk előrébb menni. És nagyon egyszerű, nem szoktam szeretni ezt, de a politika tényleg így működik, hogy akcióterveket kell hirdetni. Ki kell jelentenünk, hogy 2030-ra Burgonyából önellátónak kell lenni. És akkor ehhez kell alárendelni mindent, föl kell építsük az integrációt. És azt mondjuk, hogy igen, termelni, és szerintem itt lesz a kulcspozíció a következő időszakban. Én azt szeretném elérni, hogy minden termelés hátterében legyen egy megalapozó szerződés. Hogy a gazda ne találomra hasraütéssel álmodja meg, hogy majd mit fog vetni jövőre, hanem szerződése legyen, vásárlói biztonsága legyen, hogy hova tudja értékesíteni. Mert horror is bekövetkezhet, mondom a horrort. Horror lehet az, hogy valaki úgy dönt, jó sokan, hogy hát a legegyszerűbb lenne, ha bodzát termesztenék. És bepályázik a gyümölcstermesztési alaphoz, megnyeri a pályázatokat, és elkezdődik itt néhány 10 000 hektárnyi bodza ültetvény létrejönni. Majd 2 év múlva elkezdik keresni a minisztert, hogy hova is adják el a bodzájukat. Kinek kell ennyi bodza? Ugye? Mert hát a világon senkinek nem kell ennyi bodza. De szabályozza valaki, hogy mire lehet pályázatot adni? Én ezt a kérdést feszegetem mostanában a gazdatalálkozókon. Szabad-e? Van-e jogom? Van-e lehetőségem arra, hogy azt mondjam, hogy csak annak adunk pályázatot, aki ilyen termelői integrációs szerződéssel rendelkezik? Akinek biztos a piaca, amikor ezt a pályázatot benyújtja. Mert mégiscsak kellene ezen gondolkodnunk, hogy szabad-e, vagy egyszerűen amelyik pályázat megnyílik, arra pályáznak az emberek. Tehát, hogy én tudjam azt, hogy ne rontsam el a burgonya termesztőnek az esélyeit, tudjam azt, hogy nekem ennyi tonna krumplira van szükségem egy esztendőbe. Ehhez ennyi hektár terület kell. Ehhez én garantálom a felvásárlási lehetőséget, és nyugodtan mondhatom, hogy az árat is. Hiszen leszerződik a felvásárló a nagy áruházakkal, kiszereli, meghámozza, fölhasogatja hasábnak, ha kell, vagy éppen chipset csinál belőle, mindegy, megvan a mennyiség. És akkor kiszámítható tud lenni. És nem az van, hogy az egyik évben hiány volt krumpliból, ezért jó magas az ára, ez a következő évben mindenki azt fog vetni, és innentől nem lehet eladni, ezért az ára meg a béka feneke alatt lesz. De kinél lenne a tervezés, hogy miből mennyire van szükség? Ez egy nagyon nehéz dolog, de én erre szeretném kapacitálni a terméktanácsokat. Azokat, akik a termelői együttműködéseket szervezik, az integrátort.
Tehát, hogyha létrejön egy feldolgozó üzem, hiszen azok pedig nagyon sok milliárd forintból megépítenek nagy üzemeket. Nekik alapvető létkérdés, hogy a termelői háttér biztosítva legyen. Mert ha egy feldolgozó üzemnek nincs a termelői háttér, akkor nagyon nagy a baj. Tehát ha valaki érdekelt abba, hogy az integráció létrejön, hogy szervezze maga alá a termelőket, annak a feldolgozó üzemnek kell lenni. És itt kell megadni neki minden segítséget, hogy igen, legyen egy olyan pillanat, amikor azt tudja mondani, hogy a Jóskának, a Pistának, meg a Jancsinak jöjjenek be, kössük meg a szerződést, hogy nekem hány hektáron fog előállítani valaki ribizlit, krumplit, vagy éppen egrest, vagy almát, vagy bármit, de az szabályozott és tudott, ellenőrzött körülmény legyen. Tehát akkor az integrátor, az üzem, az garantálja, hogy azt, ha bejön, akkor azt el is fogja tudni adni annyiért, amennyiben megállapodtunk. Ez pontosan így van, mert így működne normálisan a világ. Hiszen azért pályázott az üzem fejlesztésére, egy feldolgozó üzemre, mert tudja, hogy van piaci lehetősége. Vagy itthon, vagy export van. És akkor ahhoz meg kell teremteni a termelési háttereket. És akkor szépen le kell bontani azt az egy információt, hogy neki ott piaca van, neki ott lehetősége van. És az állam akkor csak az életképes együttműködésekre írnak ki pályázatot? Ez egy dilemma, amivel küzdök. Hogy hogyan lehet, és nyilván ez így nagyon durván hangzik, mert milyen jogon szabom én meg, hogy valaki a saját vagyonával ne azt csináljon, amit akar. Igen, a sajátjával azt csinálta, amit akar. De forszírozom én tovább, tekerem még nehezebbé a kérdéskört. Szabad-e nekem mondjuk pályázati eredményt hirdetnem olyan területre, mondjuk sárga barack termesztésre, ahol 10 évben 9-szer elfagy? Ugye? Nagyon nehéz és feszegetős kérdések. De szerintem életszerű kérdések. Mert szerintem pazarlás. És ki kellene mondanunk, hogy azon a termőhelyen, azon a termőtájon ez a gyümölcsfa nem támogatható. Mindenki magának azt csinál, amit akar, ültethet a saját pénzén. De nem az Európai Uniós források és a magyar 80%-os nemzeti társfinanszírozással bíró forrásokból. Miniszter úr, az úgynevezett rövid ellátási láncok, amire nekünk egyrészt kötelezettségünk van a fejlesztésére, másrészt meg van egy saját vállalásunk 23-ra, a közétkeztetésben 80%-ot kell tudni. Ezekben hol van a hatékonyság? Nézzük ennek a vidék megtartó erejét. Mert néha áldozni is kell. És azt hiszem, hogy ez viszont, ha ezt a szempontot hozzátesszük, hogy a vidéki megmaradásnak ez mekkora ereje, hogy a kert megművelésnek ez mekkora szerepe, hogy a szántóföldi zöldségtermesztésnek ez milyen lehetősége, akkor azt hiszem, hogy ez a végén kijön, hogy igenis hatékony. Mert nem mindenkinek van versenyképes üzemmérete. Viszont van öröksége, vagy van olyan lehetősége, amit az 5-10 holdon, hektáron ő tud gazdálkodni. Miért ne tehetnénk meg azt, hogy őket előnyben részesítsük ilyen helyeken? És szerintem versenyképes is tud lenni az ár. Mert nem rakódik rá egy csomó egyéb minden, ami más üzemméreteknél mondjuk rárakódik. Mert itt a saját munkáját soha nem számolja föl senki. És ez szerintem egy nagy előny. Mert az ilyen kis gazdaságokban működés, az mindig mellékállás. Az mindig kiegészítő tevékenység. Mert dolgozom valahol, szabadidőmben, munka után, hétvégén, szombat-vasárnap, akkor foglalkozom azzal, hogy előállítsam azt a terméket. És mire gondolok itt? Legyen ez céglatermesztés, vagy bármi olyan, amit kisebb volumenben én el tudok végezni. Mert keresett kiegészítésként egészen más költségszinttel tudok előállítani, és tudom odaadni, beszállítani a közelemben lévő közétkeztetés számára, és ezt szerintem lehetővé kell tenni. Mert az ilyen kis termelésben általában öko vagy biogazdálkodás folyik. Nincs az eszement permetezés, is lehetne sorolni. Tehát ez sokkal biztonságosabb termelést is tesz lehetővé. Hiszen a saját gyerekeink vannak abban az intézményben. A faluban neki végig kell menni. Hát ha ott valami gigszer volna, hát ott nem maradna meg a faluba az az ember. Hogyha az időseivel, vagy a gyerekeivel, a fölnövő generációval ő ott olyat etetne, ami nem minőségi. De ez a 2023-ra vállalt, ha jól olvastam, 80%, egy iszonyú magas számnak tűnik.
Igen, nehezen is még nincs tartunk. vége az évnek. Nehezen is tartunk, mert a háború, az energiaválság és minden egyéb, ugye itt a brüsszeli szankciók következtében teljesen feje tetejére állt a világ, ezért nyilván ez szerintem csúszást fog szenvedni. De az elv nem sérülhet. Tehát ezen kell dolgoznunk minden nap, hogy ezt hogy tudjuk közelíteni ehhez a számhoz. Kinek a dolga megszervezni? Tehát van itt is valami központi szervezet, aki azt mondja, hogy az én területemen van 12 közétkeztetés, akkor ide összeszedem a napi reggelihez, ebédhez, a 10 óraihoz, uzsonnához szükséges zöldséget, gyümölcsöt. Törvényi háttereket kell biztosítani. Itt mindennek a nehézségét a közbeszerzési szabályok eredményezik. Hogy ha egy közbeszerzés úgy van kiírva, hogy mindent szeretnénk egy szállítótól, a legolcsóbban, akkor a reálnek nincs esélye. De esély akkor van, hogyha ezt föl lehet törni, ezt a közbeszerzést, és azt mondani, hogy meghirdetem burgonyára, meghirdetem csemegekukoricára, meghirdetem paprikára, paradicsomra, tehát mindaz, ami a környezetben van. És körül kell nézni, hogy hol vannak ott tészek. És akkor már is könnyebben működik. Hiszen azért az ország elég jól lefedett termelés és értékesítési szövetkezetekkel. Amik mögött termelés eredmény van. Hagymát termesztenek, és lehetne sorolni a kiváló tészeket, és tőlük minden további nélkül meg lehet rendelni, és már is a rövidellátású lánc nagyobb százalékban van jelen. Ki fog megküzdeni az időtényezővel? Egy helyről rövid idő rendelni, 2 helyről valószínűleg már 2-szer akkora és 2-szer akkora kapacitás kell, mert az 2 teherautó, 3 helyről meg 3-szor. Mindennek van ára. Ennek is. De azt hiszem, hogy a felnővő generációnk, vagy szüleinknek az életminősége, az mindennél többet ér. És nekünk ez egy végtelen fontos dolog. Mert ha csak hatékonyságot néznénk, ha csak mindig a pénz lenne a mérvadó, és csak azt tennénk első helyre, mi lenne ebből a világból? Minden érték elvesztene. Azzal játszunk, vagy azzal játszunk, hogyha nem csináljuk a rövidellátási láncokat, akkor az a kert, az a föld, az előbb-utóbb gazlos lesz, és nem lesz a termelés, és akkor nem lesz tulajdonosa se, és előbb-utóbb így van. Ez a másik út. Így van. Hol lesz a vidék megtartó ereje? Hol lesz egy plusz érv, hogy maradjak vidéken? Mindig a plusz érv mi volt, amellett, hogy persze csodálatos környezetben vagyunk, hogy a legszebb természet vesz bennünket körül, az, hogy tudtunk a városihoz képest plusz pénzeket előszedni. Jó, de nem számították az én szüleim se, nagyszüleim se a saját munkájuknak az árát. Ettől versenyképes a dolog. De előbb-utóbb csak eljutunk oda, hogy a földművesnek is kell számolni a munkájának az árát, nem? Ez így van. De mi volt a szabály mindig szüleink életében is? Apránként beleeltetem a jószágba, hogy a végén majd kivegyem belőle egybe. És ez a szempont, ez nem változott most sem. Tehát ha én versenyképes áron akarnék galamblevest adni a gyerekeknek, vagy éppen nyúl pörköltet adni a gyerekeknek, akkor nincs más esélyem, mint a rövidellátású lánc. Mert persze meg lehet venni a multiból, vagy meg lehet venni a nagy vágóhidakról, de az akkor export ár. És természetesen ezért nem is kerül be ez sohasem. De ha Józsi bácsinak van otthon éppen nyula, amit ő hobbiból előállít, nevel, és neki az számít, hogy a táp ára meg legyen fizetve, vagy amiben kerül neki, az finanszírozva legyen, és a munkáját nem számítva, de elmondhassa magáról, hogy ezt én tettem, azt szerintem végtelen fontos. Mert így a kerti maradványokat meg tudja eltetni vele, tud hasznosítani. És van neki egy elfoglaltsága, mert ez is nagyon fontos. Mert ott az aktív, nyugdíjas korosztály vidéken. És ha nem adunk nekik bevételszerzési lehetőséget, értelmes elfoglaltságot, akkor az egy céltalan életté vezet. Tehát ez azt is szolgálja a kert megművelése, a gyümölcsfák, a veteményes, az állatgondozás, a háztáji kérdésköre, hogy van egy értelmes elfoglaltságom az aktív éveim után. És az mindig jól jön a nyugdíjnak egy kis keresetkiegészítés, mindig jól jön, hogy miért kell fölkelnem aznap, mit kell csinálnom aznap. Célja és eredménye van az életemnek. De ha nyulai vannak, az bemehet a helyi hentesboltba? És ott átveszik? És ott megcsinálják? És közben betartják az összes létező Európai Uniós HACCP szabályt? Nagyon nagy örömhírem a következőt. Mennyit küzdöttünk azon, hogy a vadhúsok nincsenek ott a henteseknél?
Úgy kell vadászni a vadhúsokat. És most megjelent a rendelet, és a legnagyobb örömmel tudom jelezni mindenki számára, hogy lehetővé tesszük azt, hogy ezen termékek ott lehessenek a hentes üzletben. És pontosan ez a cél, hogy a kistermelő körülmények között előállított termék bekerülhessen a hentes üzletbe, ezáltal a sokkal szélesebb vásárlói fogyasztóréteg elérhesse ezt. Na pontosan ez a célunk. Tehát gyakorlatilag mától kezdve a vadhúst, mint alapanyagot átvehetik a hentesek, tehát egy őzött szarvast, vaddisznót, földolgozhatja és kirakhatja a pultjára, hogy vadhúsként értékesítse. Lehetővé vált a rendelet által. Eddig ezt úgy lehetett csinálni, hogy fagyasztva veheti át, és akkor azt nem tudjuk, hogy ez a különbség? Eddig gyakorlatilag megvoltak azok a monopóliumok, hogy kik dolgozhatják föl, és azoktól lehetett rendelni. Nem volt egy hentesnél se gyakorlatilag vadhús, hanem megvoltak azok a helyek, ahol ezt forgalmazni lehetett, de ez töredéke volt a lehetőségeknek. Ennek betettünk most véget, és tesszük lehetővé, hogy Magyarország összes hentes üzlete kinyissa a kapuit a háztáji termékek előtt, illetve a vadhúsok előtt. Úgy kéne elképzelni, hogy a vadász akkor a terítékből a javadalmazását, ami ki van fizetve nyilván, azt beviheti? És nem kell otthon neki föllógatnia? Pontosan így van. Mi lesz a magyarországi vízkészlettel? Számolják-e az éghajlatváltozás hatását, számolják-e a ide települő akkumulátoripar szükségleteit, és mi marad mondjuk az Alföldön, hogy ne csak tikkat szöcskék legelészenek rajta a végén? Így van. Bontsuk ketté a témát, mert mindig beleesünk abba a hibába, hogy csak egy szemüvegen keresztül nézünk. Pedig két szemünk van, és ez a két szemmel kell nézni. Vízgazdálkodás, alapvető szemléletváltozás szükséges. Amikor a vízgazdálkodásról beszélünk, akkor nem csak a mezőgazdasági célú öntöző vízfelhasználásról kell beszélnünk, hanem az ökológiai célú vízfelhasználásról is. És a viták mindig ott vannak, hogy ezt a kettőt összemossuk, vagy nem vesszük tudomásul, hogy ez kettő. Az a célunk, hogy a Magyarországra beérkező vízzel gazdálkodni tudjunk. Tudjuk megfogni ezeket a vizeket. És nem csak a levegővel beszélünk, hanem döntéseket hozunk egyiket a másik után. Első ilyen döntésünk volt, hogy a belvízzel borított területek ugyanúgy jogosultak a terület alapú támogatásra. Korábban nem voltak. Tehát nem kell kapával írtani azonnal ki, és rögtön levezetni onnan a vizet, hanem hagyjuk, hogy szivárogjon el, hogy a talajvizet tudjuk emelni. Tehát ez egy nagyon fontos, hogy talajba tároljuk a vizet. Első támogatási mód. 2. Megteremtettük annak a lehetőségét, hogy az elhanyagolt csatornáinkat tudjuk kikotorni, hogy a benne lévő anyagot talajtermékenyítő anyagként tekintünk rá, ki tudjuk juttatni a földekre, ezáltal tudjuk a volumenét növelni a csatornáknak, a befogadó képességét növelni, és zsilipekkel elzárni, amikor sok vízünk van, nyakig öntjük ezeket a csatornákat. Nincs kibetonozva egy sem, mert nem is az a cél, hogy ott őrizgessük a vizet, hanem az a célunk, hogy szivárogjon csak el, hagy emelje a talajvízszintet ott is, hiszen leghatékonyabban alulról tudjuk öntözni a növényeinket, gyökéren keresztül, mert fölülről mindig elpárolog. Tehát alulról kell, és ez a legfontosabb dolog, hogy tudjuk emelni. És hatalmas tervezői munkák folynak. Több milliárd forintért zajlanak tervezések. Kiváló terv készült Szolnok vármegyére. Több 100 000 hektár öntözési területe van biztosítva a tervek szerint már. Nyírségnek az öntözési vízpótlási rendszere elkészült. Ott Hajdúságban, ott a Civakva, hiszen akár az akkumulátorgyárak számára is ugye szükséges az a biztonságos vízellátás. A Nagyerdőnek a megmentése érdekében is nagyon fontos az, hogy a talajvízszintet emeljük. Homokhátságnak a kérdése rendkívül fontos, hogy elkészüljenek, és nagyon komoly tervek készülnek erre. És valósulnak is meg sorba a projektek. Éppen Mórahalom következik, ahol annak a térségében 5000 hektár szántóföldi zöldségtermesztése válik lehetővé azzal, hogy összekötjük most már a kiviteli vízművet a gazdák kijuttatási vízműveivel. Csak egy csövet kell lefektetnünk már a talajba, és ez következik most tavasszal, és a legnagyobb boldogság lesz, amikor át tudjuk adni. De lépésről lépésre jönnek. Meghoztuk azt a törvényt szintén, hogy az ideiglenes víztározókat
végleges víztározóvá alakítjuk át. Lehetővé tesszük, hogy kisajátítsuk azt a területet, és tározó tavak jöjjenek létre. És azon dolgozunk, keressük a helyeket, lehetőségeket, hogy hol tudunk létrehozni a vizek tárolására szolgáló területeket. És igen, ki kell ma is, éppen a Fenntartható Fejlődés Bizottságába beszéltem erről, hogy jelezték a ottani képviselők, hogy igen, miért hagyjuk, hogy a Tiszából még mindig áramoljon kifelé a víz? Ez a következő kérdés. Nem lassítjuk le? Ebből társadalmi vita lesz, de azóta én ezt nem hallom olyan nagyon hangosan, mintha mindenki, mint a forró krumplit, úgy félne tőle. Igen, mert nehéz azt mondani, hogy igazunk van. De én azt látom, és ezt érzékeltem a Fenntartható Fejlődés Bizottságában is, hogy már nem szentségtörés azt a kérdést föltenni, hogy szabad-e Csongrád térségében egy fenékküszöböt építeni a Tiszába, hogy megemeljük a vízszintet. Mert mi történik? És ezzel nem tud vitatkozni senki. Magyarországon kívüli területeken, a nagyfolyóinkban mindenütt építettek bele műveket. Azaz a hordalékot már ott lerakatják. Magyarországra úgymond éles víz érkezik, ami azt jelenti, hogy nincs benne hordalék, tehát mindig marja a medret. És gyorsul. Gyorsul, és mindig mélyül. Ez a fő probléma. És ráadásul akkor, amikor kevesebb víz jön, és még mélyebben is van, akkor mint egy vákum szívja ki a környező területről a vizet, vissza a folyóba. És ettől van az, hogy a homokhátság rendkívül gyorsan szárad, ettől van az, hogy süllyed 2 métert a talajvize, mert a Tisza kivákumozza, kiszívja a környező talajból a vizet. De egy fenékküszöb az fenékküszöb. Nem kell abból több. Először a társadalmi tűrőképességet végig kell csinálni. Le kell folytatnunk ezt a vitát. Meg kell építeni. Én szerintem elkerülhetetlen, hogy meg kell építeni Csongrádnál egy fenékküszöböt. Megy a szakmai vita, hogy a Körös torkolatra kell egy másikat építeni, természetesen, hogy ott Békés vármegyében meg tudjuk oldani a viharsaroknak az talajvízszint emelését a körösökből. Olyan szempontokra is figyelemmel kell lenniük, hogy mi lesz a strand alatt például. Ezért kellene a 2. Mert ha egyet építünk, akkor az a homokpad, ami most Csongrád városának kitüntetett értéke, az veszélybe kerül. A plázs, ezért van a szakmai javaslat arról, hogy a Körös torkolatához is kellene egyet, és lejjebb Csongrád alatt a másikat, és akkor a plázs nincs veszélyeztetve, és az öntözés megoldható. Ezek a szakmai viták. Bár már itt tartanánk, hogy erről kelljen egyeztetni, és erről folyjon a társadalmi diskurzus. Először végig kell vinni azt az egyeztetést különböző szakmai fórumokon, hiszen jönnek javaslatok rendkívül meglepőek. Van olyan társadalmi nézet, amely nagyon markáns és nagyon szélsőséges szerintem, hogy el kell bontani minden gátat a folyóinkról, és engedni kell szabad folyást a vizeinknek, hiszen annak ott a helye, annak ki kell ömölnie, és föl kell töltődnie az egész környezetünknek, és engedjük bele a tájba a vizet. Ez a folyószabályozás előtti állapot. Ez a folyószabályozás előtti állapot, de senki nem veszi, vagyis ez a nézet nem akarja figyelembe venni, hogy ott már lakóházak, lakóépületek vannak, települések vannak, ott érték van, ott gazdasági érték van, ott művelt terület van, hiszen a folyótól visszanyert árterekben gazdálkodnak. Mert persze lehet azt mondani, hogy így jártál gazda, én attól még elárasztom a területet, ezt nyilván nem lehet, szerintem. Ez nem szülne társadalmi békét. És a szélsőség sosem megfelelő. Azt kell kimérnünk pontosan. Mely tájegységekben mi a leghatékonyabb? Én tudok olyat nálunk Győr-Moson-Sopron megyében, hogy olyan tervek is készülnek, ahol az árasztás a legmegfelelőbb. Mert olyan gazdálkodás volt régen, és a gazdák ott bele is egyeznek egy bizonyos területen, hogy ilyet akarnak. Lám tegyék. De ezt nem lehet kötelezni az egész országba. És ezek azok szerintem, hogyha szakmailag végigmegyünk egyik döntésről a másikra, akkor szerintem meg tudjuk valósítani. A jó hír az, hogy a vízügyi igazgatóságon nagyon komolyan éjjel-nappal zajlik a tervezés, olyan műszaki megoldásokat keresnek, amely tudatosan vezeti a vizet oda, ahova szükséges, és teremti meg nem csak a mezőgazdasági célú öntözővíznek a kérdését, mert szerintem ez a másodlagos
kérdés, hanem az ökológiai vízpótlásnak a kérdését, a sokkal nagyobb volumen. Mert valljuk be, összességében a mezőgazdasági vízpótlás, vagy az öntözéshez most 87,5 ezer hektáron vagyunk. A legmaximálisabb, amikor Magyarországon öntöztek valaha, az is 400 000 hektár körül volt. Tehát ha az öntözött területeinket az európai szintre akarjuk emelni, az is a mezőgazdasági területeink 8%-a mindösszesen. De itt a kiszáradás jelei az nem csak 8%-os területen vannak, hanem egész tájegységeken vannak. Ezért kell megoldani azt, hogy az ökológiai vízpótlást hogyan tudjuk egészen biztonsággal tenni, mert ez teremtett világunknak a megőrzését és a jövőnket szolgálja igazából. Lehet-e nyerni sertéspestis és madárinfluenza ellen? Azonnali intézkedések vannak, telepeket likvidálnak villámgyorsan, ahogy megjelenik, védősávokat húznak, de hát egyre több helyen kell csinálni. Ez azt jelenti, hogy egyre több helyen van. Szerencsére Magyarország állategészségügyi státusza és nívója kiemelkedő. A sertéspestis nincsen jelen a házi sertésállományban. Madárinfluenza sajnos elvesztettük a júniusi státuszunkat, a mentességünket, most Kelet-Magyarországon, Debrecen környékén beütött. Őszi madárvonulás, költöző madarak jönnek és mennek, ilyenkor sajnos mindig jön. Elrendeltük a zártartást, de mégiscsak beesett. A megoldás az az, hogy kétféle út. Az egyik, ha a mostani helyzetből indulunk ki, olyan pályázatokat hirdetünk, amelyek az állattenyésztő telepeink állategészségügyi nívóját emelik. Én is a horvátországi hírekre reagálva főállatoros urat kézen fogtam, és lementünk a déli határa, és végigjártuk ott a sertéstelepeket, felhívva a figyelmet, és ellenőrizve is, hogy mi a mindennapi gyakorlat, és fölhívva a figyelmet arra, hogy nagyon nagy a veszély Horvátországban. Ott a házi sertésállományban is benne van. És olyan méreteket ölt, ami valami hihetetlen. De őszinte leszek, ha egy kis háztáji állományban is egy sertésnél kimutatják, az egész magyar sertésállomány exportja abban a pillanatban megszűnik. De hogy lehet védekezni? A sertéspestist a lábunkon is be tudjuk hozni, ha belelépünk Horvátországba valamibe, és utána bemegyünk egy telepre, vagy nem is kell? De olyan nem lehetséges. És ez a jó hírem, hogy úgy megyünk be egy telepre, hogy ott ugyanabban a ruhába vagy cipőben mennénk az állatok között. Tehát ma már sikerült kialakítani azt a szemléletet, hogy szigorúan elválasztódik a külső forgalom a belső forgalomtól. Kerítés is választja el, nem is lehet megközelíteni a telep belső részét azzal az autóval, ahol mondjuk máshol is jártak. Az ember, aki jön, otthon nem tarthat sertést, ezért nyilván kedvezményeket kap a teleptől. De abba a ruhába sem mehet be, mert neki ott meztelenre kell vetköznie, zuhanyoznia kell, hajat is kell mosnia, majd megszárítkozik, és a üzemi ruhájába felöltözik a másik oldalon, a zuhany másik oldalon, dolgozik egész nap, majd visszafelé ugyanezt a folyamatot megcsinálja, és a saját ruhájába hazamegy. Tehát ezt jelenti az emelt szintű állategészségügyi ellenőrzés. Ez az egyik ilyen részünk. De beszélnünk kell a kutatásról. Mert szerintem megkerülhetetlen, hogy a világ elfogadja az afrikai sertéspestis és a madárinfluenza elleni vakcinának a alkalmazását. Oltani az állományt. Oltani az állományt, igazából megvédeni, ezzel lehet majd. Gondoljuk el, egy 100 000-es kacsa állomány, amely kint van egy szabadtartásban. Majd jön a rendelet, hogy jön a költöző madár invázió, madár influenza előtt, tessék bezárni. Magasabb páratartalom, zsúfoltak az állatok, összemelegednek az állatok. Ez a legkiválóbb tenyész anyag arra, hogy a vírusok terjedjenek. De nem tudjuk máshogy megoldani, mert ez szükséges. Itt is van egy probléma, hogy vannak Magyarországon olyan régiók, Dél-Magyarország területén, ahol hagyományosan sok víziszárnyas tenyésztő van. Egymáshoz közel. És a feszültség miből van? Abból ered, hogy a korszerű állattartó telep az tényleg zárt tartási körülmények között tud prosperálni. Mert olyan szellőztető rendszere van, olyan technológiai megoldása van, amelyen meg tudja védeni az állatát. De mellette 100 méterre, 200 méterre, 300 méterre van egy másik termelő, akinek nincs ilyen. Az elkapja a madárinfluenzát, és hiába itt a milliárdos beruházás a védősávok kialakítása miatt
le kell ölni az ő állatait is. Mert beleestek a védősávba. Na ez az, ami rendkívüli módon nehéz. És itt megint kell majd hoznunk nehéz döntéseket, hogy hogyan is kellene szabályoznunk ezeket a védőtávolságokat. De ugye a szerzett jog alapján nagyon nehéz azt mondani valakinek, hogy te eddig termelte, akkor most ne termelj. Ez nem lehetséges. Ott lehetséges majd, hogyha valaki abba hagyja a termelést. És akkor oda nem adni akkor oda már nem lehet kiadni új engedélyt, azt mondani, hogy csak a védőtávolságon kívül. Hogy az eltérő technológiákból eredő veszélyeztetettség ne befolyásolja a másik termelőnek a tevékenységet. 24-es agrárpályázatok azok már ilyenkor a csőben vannak? Majdnem 2 hónap van már csak hátra az évből. Természetesen igen, a döntések megszülettek, hiszen a 22-23 azaz 2 átmeneti év, a lezárások éve az előző agrárciklusnál. Sikeresen letárgyaltuk az új közös agrárpolitika stratégiai tervét, hazahoztuk az Európai Uniós forrásokat. Minden eddiginél több forrás rendelkezésre áll. Viszont láttuk a háborús helyzetet, az energiaveszélyhelyzetet, azt, hogy az infláció mit okozott, láttuk a banki körülményeket, nem lehetett rászabadítani most a 2 átmeneti év második évére a gazdálkodókra az új pályázatokat. Hiszen akkor elégetjük a pénzt. Ezért lezártuk a 2 átmeneti évet, és fölkészítettük a gazdákat arra, hogy milyen változások jönnek, és milyen pályázatok jönnek. Sőt, közzétettük, hogy milyen ütemezéssel jönnek ezek a pályázatok. Mert nem szeretnénk, hogy a forrásokat ne 100%-ban a gazdák tudják felhasználni. Mert mi következik akkor, ha egyszer odaadunk minden pénzt, és azt mondjuk, hogy lehet pályázni. Az építőipar leterhelődik. Azt mondja, hogy hát akkor én drágábban valósítom meg. Ha erőgépeket vagy precíziós gépeket vásárolunk valaki, egyszerre sokat akarunk, akkor nyilván emeli az árakat. És akkor már is az 50%-os támogatás 10-20-30%-a nem a gazdánál marad, hanem a kereskedőnél, a szolgáltatónál. Tehát ki kell sivítani a piacot. Ez pontosan így van. Tehát nem azt szeretnénk, hogy egyszerre beöntjük a sok pénzt, hanem ütemezetten, céltudatosan, fölkészülési lehetőséggel fogjuk tudni biztosítani a gazdáknak. Első körben azok a pályázatok jönnek, amelyek hosszú távú kihatással vannak. Tehát azok a zöld pályázatok, erdészeti, művelési kultúrára szóló pályázatok, amelyeket meg kell kötni, mert lejárnak az előző ciklusnak a szerződései. Aztán jönnek a mezőgazdasági üzemek, berendezések, technológiai korszerűsítések, jön az élelmiszeripar nyáron teljes messzélességgel, de ez így pont jó. Tudják, hogy nyáron kell beadni. Már most mindenki keresheti a pályázatíróját. Elmehet megnézni a világban a legkorszerűbb üzemet, mit is szeretne, milyen technológiát szeretne. Van idő letárgyalnia, hogy hogyan legyen. És mire megérkezik a pályázat beadási határideje, el tudja készíteni a pályázatát, be tudja adni, mire megnyeri, normalizálódnak a banki viszonyok, az infláció kezelhető méretűvé válik, tehát az önrészhez szolgáló hiteleket föl tudja venni. Na így tudunk segíteni a gazdáknak is. Ez a tudatos tervezés időszaka volt a mi életünkben is, és számos szervezettel, szakmai fórumokon arról beszéltünk, hogy számukra mi a legideálisabb. Hogyan tudjuk legegyszerűbben hozzásegíteni őket ezekhez a pályázatokhoz. Mik a pályázati célok? Mire van szükségük? Ágazatonként elemeztük végig, hogy hogyan kell. És innen jöttek ki az, hogy hogyan tudjuk az állattartó telepeinket, vagy a mezőgazdasági üzemeket mondjuk energiahatékonyságban segíteni. Hogyan járul hozzá zöld beruházásként a napelemberuházások, a biogáz erőművek támogatása ahhoz, hogy az energia szükségletének 30-40%-át megújuló energiából tudja fedezni. És ezzel jó járunk, mert védjük a környezetünket, tudjuk teljesíteni a 40%-os zöld célokat az Európai Unió felé, amit vállaltunk, és közben pedig versenyképességjavítást teszünk a gazdáinknak, azáltal, hogy nem magas áron kell megvenni, hanem szigetszerűen a saját maga által előállított energiával beszállunk 30%-ba vagy 40-be. Na ezek azok, amik nagyon-nagyon fontosak. Így tudjuk elérni azt, hogy egyszerre leszünk környezetbarátok, zöldek, fenntartható fejlődésűek, miközben kimondva, kimondatlanul versenyképességet javítunk. És ezért szeretnénk mi, és ezért vagyunk bátrak azt mondani, hogy utolérjük európai vetétársainkat, és a magyar mezőgazdaság 2030-ra a világ első 3 országa közé fog tartozni.
Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Nagy István agrárminiszter volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Illis László felelős szerkesztő vett részt. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.